A mai nap fölhívott egy kedves hölgy, és azt mondta nekem, hogy ő gliadin érzékeny. Neki jó-e az én gélem? Mert nagyon sokat tanakodtak már, többen ott összejöttek a boltba is, akik látták a gélemet, hogy ők lisztérzékenyek, de nem tudják, hogy ezt a gélt, mivel nincs ráírva, hogy lisztérzékenyek, használhatják, fogyaszthatják, nem merik megvenni. És ő váltig állította, hogy ő nem gluténérzékeny, hanem gliadin-érzékeny. Tehát látszik az, hogy valamit már az emberek tudnak a lisztérzékenységről, de igazából lehet, hogy az orvosoknak is hibája, hogy talán föl kéne őket világosítani afelől, hogy gluténérzékeny vagy gliadinérzékenység ugyanazt jelenti, mert a gliadinra vagyunk igazából érzékenyek, akik erre érzékenyek, lisztérzékenyek, mert a glutén az tulajdonképpen a gabonának a sikér része, és ebben a sikér részben van két ilyen fehérje, az egyik a glutenein, és a másik pedig a gliadin. De nem ez az érdekes. Az érdekes az, hogy ezek gyulladást okoznak nagyon sok embernek a bélnyálkahártyájában, a emésztőrendszerében, és rettentő sok gondot okoz ez nekik. Őket hívják lisztérzékenyeknek. Sok embernél kimutatják a lisztérzékenységet, és ők tudják azt, hogy milyen diétát, milyen módon táplálkozzanak, mert csak arra kell figyelni nekik, hogy ami rá van írva az ő lisztjükre, amit használnak, hogy ez gluténmentes vagy nem gluténmentes. És nagyon nehéz az ő táplálkozásuk, de mégis megoldható. De én azt mondtam a hölgynek, hogy kedves hölgyem, örüljön annak, hogy kiderült önről, hogy ön lisztérzékeny. Nem igaz, hogy ön azt mondja, hogy gliadinérzékeny, de lisztérzékeny, mert ezáltal már tudja, hogy mit nem szabad enni. Ezt azért mondtam neki, mert nekem már nagyon sok olyan tapasztalatom van, mióta a gélt forgalmazom, az én gélemet, a emésztési problémákkal, emésztőrendszeri gondokkal, nagyon sokkal találkoztam. És rengeteg tapasztalat már akaratlanul is kialakult bennem. És sok olyan gondolat van, ami ebből a tapasztalatból jött elő. Azt találtam, hogy legtöbb emésztési problémás ember igazából gluténérzékeny, vagyis gliadinérzékeny, mert olyan szerteágazó problémákkal jöttek elő, ami arra enged következtetni. És én ebből pedig arra következtettem, hogy nagyon sok latens lisztérzékeny ember van, sőt, lehet, hogy több mint 90% csak nem tud róla, csak kevésbé érzékeny rá, mert az érzékenységnek is vannak fokozatai. De sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy a tapasztalataim azt mondják, hogy nagyon-nagyon sok ember érzékeny a gabonafélékre. És a gabonafélékben, különösen a buzában, ezt már elég jó meghatározták, hogy mennyi glutén van, és ezt már tudják kezelni. A glutén, vagyis a gliadin nevű fehér glükoprotein, így hívják, gyulladásokat okoz az emésztőrendszer bizonyos helyein. És ahol gyulladásokat okoz, ott a bélnyálkahártya leválik, vagy degradálódik, és a fokozatosan a gyulladásos folyamatok ezáltal még fokozódhatnak. És ezek görcsöket okoznak, és stb. Azáltal mióta én a géllel foglalkoztam, a gél, a mikrobiális gélem, a mikrorostos biogélem, amit először forgalmaztunk, az egy nagy víztartalmú gél. Nagyon nagy víztartalmú gél, vagyis nyálka. Nagyon hasonlít a funkciójában, mikor megesszük ezt a mikrobiális gélt, nagyon hasonlít a funkciójában a bélnyálkahártyára,
Az állaga teljesen ugyanaz, nagyon nagy víztartalma, azt jelenti, hogy 95%-nál is magasabb víztartalma van a szárazanyaghoz. Szárazanyag meg nagyon kevés benne. Tehát nagyon kevés rost meg tud kötni nagyon sok vizet, ez a nagy víztartalmú gél. És itt a rokonság a mikrorostos gél és a bélnyálkahártya között. És az az én tapasztalatom, és a mikrorostos géllel kapcsolatban, hogy ez gyulladás csökkentő. Két ok miatt is lehet a gyulladás csökkentő hatása. Az biztos, hogy gyulladás csökkentő, mert ezt bebizonyítottuk a in vitro tégelyben. Bebizonyítottuk, hogy a gyulladás csökkentő faktorokat mindenképpen befolyásolja a gél. Tehát gyulladás csökkentő, de nem tudjuk pontosan, és én nem tudom pontosan, hogy mi az oka igazából a gyulladás csökkentésnek, de tény, hogy gyulladás csökkentő, és ezért a gyulladás csökkenésért felelős lehet, az viszonylag magas a polifenol tartalma, és a másik dolog pedig az, hogy a gyulladásos felületeken bevonja a gyulladásos felületeket, és mint egy ilyen hűtő réteg, kicsit hűti, nyugtatja a gyulladásos felületeket a bélcsatorna mentén, és ezért is kicsit enyhíti azokat a görcsöket, vagy azokat a fájdalmakat, ami ilyenkor érzünk, a gyulladás, ha jelen van. Nagyon sok emésztési problémával találkoztam én, és ezek a puffadás, a emésztési görcsök, akkor a széklet problémák, vagy székrekedés van, akkor is a bélnyálkahártyával van gond, vagy ha kevés a bélnyálkahártya, akkor székrekedések vannak, vagy ha hasmenés van, akkor a bélnyálkahártya is benne van ebben az ügyben, az is egy emésztési probléma, és ezek a gyulladásos folyamatok beindulhatnak jobban az ilyen esetekben, és veszélyesek is lehetnek. De hogy miért jött elő ez a gluténről? Azért, hogy mindenképpen szeretném azt tisztázni, és erre kérte a hölgy, hogy írjam már rá a címkére, írassam rá, hogy ez glutén, illetve gliadinmentes készítmény. Természetesen, hogy ez gliadinmentes, mivel nincs benne gabona. A gabonarostok azért is veszélyesek, azért lehetnek még veszélyesek és gyulladás okozók, hiába a rostos táplálkozásnak a segítése, egyre több rostost együnk, igen, de közben a gabonarostok, amit ugye lehántolnak a gabona szemekről, és ezek a szemek, a úgynevezett korpa, nincs tiszta szálkáskorpa, nincs rostos korpa, és gluténmentes korpa, mert mindig nem tudják teljesen levonni azt a sikér darabokat róla. Tehát mindenképpen a gabonarostok tartalmaznak glutént, és ezért gyulladás növelő hatásuk lehet emiatt a gluténtartalom miatt. És mivel, hogy én azt tapasztalom, hogy a legtöbb embernél, legtöbb emésztési problémával rendelkező embernél a szénhidrát emésztéssel van gond, igazából a finomított szénhidrátokkal van legtöbb gond, ezért is fontosnak tartom, hogy rá fogom írni azt, hogy gluténmentes és gliadinmentes a címkére, a gél címkére, a mikrorostos gél címkére, vagy a primbiotik gél címkére azt, hogy ez gluténmentes. Mert ez fontos.